előrelépés történt a féltestvérem Patrícia és a 6 éves fia Noah ügyében, ami azt jelenti, hogy Bora Boráról átköltözhetnek Tahitire, ahol munkát is tud vállalni most már normálisabb körülmények között a féltestvérem, valamint Noah is megkezdheti tanulmányait normális katolikus iskolában. Kitágul előtte is a világ, azért ne felejtsük el, hogy egy 6 éves gyereknek is el kell indulnia az oktatás, illetve a közösségi élet szinterein meg kell jelennie. Úgyhogy azt gondolom, hogy mindenképpen pozitív az előrelépés, és egy pici, de jelentős lépés az elmúlt 4 évhez képest. A végső célunk az, hogy ismét Európába, konkrétan most Magyarországra szeretnének hazakerülni mind a ketten, és valóban a 6 éves kisfiú is minden vágya, hogy Magyarországra visszajusson. A nővérem is igen magasan kvalifikált banki szakember. Bizonyára hallották a történetéből, hogy korábban New Yorkban, Párizsban, Tokióban dolgozott banki szakemberként. Magasan iskolázott és tényleg elismert a szakmájában. Szeretné ezt a szakmai tudást kamatoztatni Magyarországon, illetve adott lehetőségek esetén újra Európa országaiban. Iván több mint 20 napos, 21 napos éjszaksztrájkon van túl. Azt gondolom, hogy amúgy sem volt egy olyan fizikai állapotban, hogy ezt vállalhatta volna. Ezt helyén kell kezelni, egy olyan emberi áldozatot hozott a nevelt lányáért, azért ezt fontos hangsúlyozni, nem ő a vérszerinti apa, és ettől függetlenül minden áldozatot megtesz és vállal azért, hogy a Patriciát, illetve Noát hazahozhassa, és jogi, normális jogi rendezésre kerüljön ez az ügy.